Környékünkön is hódít a 3D íjászat. Az íjászoknak háromdimenziós, életnagyságú állatokra kell lövéseket leadniuk. A sport komoly fizikai és szellemi felkészültséget követel művelőjétől. Molnár Jenő gyermekkora óta íjászkodik. Ezt szeretni kell egy, hát van itt versenyszellem is, ugye, szeretni kell az íjat is, terepet szeretni, társaságot, meg hát ugye a vetélkedés, hogy ki hogy lő. Az örömíjászat egyik fontos célja a barátkozás is. A versenyre érkeztek magyarországi vendégek is. Vadász jellegű a verseny, tehát gumiállatokra lövünk, vagy azoknak a képeire. És akkor közben meg sétálunk jó helyen, szép időben, és akkor ez mindenkinek jó. Tehát ez az egyik fajtája az íjász kategóriáknak, amit kedvelünk és csinálunk. Második alkalommal került megrendezésre a verseny. A legsikeresebb kap egy külön díjat, ugyanúgy a női, valamint a férfi kategóriában. Gyerekeknek különböző ajándékokat készítettünk elő, valamint az éremosztás és az ebéd után jön egy kellemes hangulatú tombola, ahol több különböző nyereménnyel lepjük meg azokat a versenyzőket is, akik esetleg nem tudtak érmet nyerni. Ahhoz, hogy valaki jó íjász legyen, elsősorban stabil kézre, jó szemre van szükség. A többi már gyakorlás kérdése, mondták a versenyzők.